Először is szeretném megköszönni, hogy elfogadták meghívásomat, és megtiszteltek jelenlétükkel a Csetényi Szélerőművek ünnepélyes átadásán. Köszöntök minden résztvevőt! Köszöntöm Hans Michael Kofod Hansen dán nagykövet urat, és Hans Wittved urat, a dán királyi nagykövetség kereskedelmi főtanácsosát. Külön szeretettel köszöntöm külföldi vendégeinket a Vestas Deutschland GmbH-tól. Rutz André kelet- és közép-európai áldási igazgató urat és kollégáit, Davina Büngert és Rohan Nürnberger urat. Szeretettel köszöntöm Csetény község polgármesterét, Albert Mihály urat és a falu minden lakóját, valamint Szápár, Bakoncsernye és Fehérvár Csurgó polgármestereit. Ezúton szeretném megköszönni mindazon intézményeknek és hivataloknak, tervező és kivitelező vállalatoknak a képviselőinek, mindazoknak, akik ezen az átadáson megjelentek, köszönetet mondok. Köszöntöm az Energia Központ KHT képviselőit, az E.ON Zrt., a Kereskedelmi és Hitelbank Rt., az Energy Systems Kft. És a Comfortville Kft. Képviselőit. Ezen kívül szeretettel köszöntöm cégünk jelenlévő dolgozóit és barátainkat. Alig egy éve adtuk át a szápári szélerőművet, amely akkor az ország első nagy teljesítményű szélerőműve volt, ma pedig újabb kettő szélerőművet avatunk, és ezzel a tervezett beruházások második ütemét fejeztük be. A három szélerőmű együtt egy kisebb szélerőmű parkot alkot. A beruházás harmadik ütemeként Bakoncsernyén létesítünk a jövő évben egy újabb erőművet. A szélerőművek gyártója, a dán Vestas Wind Systems AS 28%-os világpiaci részesedésével és több mint 30 ezer működésben lévő szélerőművel a világ legnagyobb szélerőmű gyártója. Az állandó fejlesztések eredményeként megalkották az egyik leghatékonyabb szárazföldi viszonyokra kifejlesztett szélerőművet, a Vestas V90-es típust, amely Szápáron is és Csetényben is felállításra került. A gépek teljesítménye 2 megawatt. A szápári az 80 méter magas toronnyal, míg a két csetényi 105 méteres toronnyal rendelkezik, így egy kicsivel magasabb lett a szápárinál. A szélerőművek 2030, illetve 2031. december 31-ig kaptak a Magyar Energia Hivataltól működési engedélyt. Egy-egy szélerőmű évenként várhatóan 4,5 millió kilowattóra villamos energiát termel. A megtermelt energia az E.ON Észak-Dunántúli Államszolgáltató Zrt. Hálózatára kerül betáplálásra. A beruházás jelentékenyen hozzájárul a környezetvédelemhez, egy egészségesebb környezet megteremtéséhez. A környezetszennyezés terelés csökkenése a szélerőművek tervezett 25 éves működési élettartam alatt 13,5 millió kilowattóra éves termelés mellett hőerőművek kiváltásával a következő. A széndioxid kiváltása 320.625 tonna, a kén-dioxid kibocsátás csökkentése 5063 tonnával, a nitrogén-dioxid 1350 tonnával, és a legnagyobb tétel a por és nehéz fém, amikor megszabadítjuk a világot, az 74.250 tonna. A csetényi szélerőművek beruházási költsége a következő volt. A beruházás összköltsége megközelíti az 1,4 milliárd forintot. A csetény egy szélerőműhöz, amely ott áll, a Környezetvédelem és Infrastruktúra Operatív Program keretében elnyert támogatás összege 119.867.600 forint. Ebből 89.900.700 forint ERFA forrás, ez a támogatás 75%-a, 29.966.900 forint hazai központi költségvetési forrásból származik. Ez a támogatás 25%-a. A fennmaradó rész saját forrásból és bankhitelből áll, amelyet a Kereskedelmi és Hitelbank Rt. Finanszíroz.
Ahogy az elmúlt évben állami támogatást tette lehetővé a szárpári szélerőmű megvalósítását, úgy ismételten állami támogatást kaptunk, amelyel ezt a két erőművet meg tudtuk valósítani, és ez nyitott lehetőséget arra, hogy a jövő évben Bakoncsányi a beruházás negyedik erőművét is létre tudjuk hozni. Szeretném megköszönni Albert Mihály polgármester úrnak és a képviselő testületnek azt, hogy lehetővé tették ennek a létesítménynek a megvalósítását. Nagyon pozitív volt Csetény lakosságának hozzáállása és a szélerőművekhez. A várhatóan évi 3,5-4 millió forint nagyságrendű iparűzési adó elősegíti majd a község további fejlődését. Köszönetet mondok mindenkinek, akik munkájukkal és szaktudásukkal elősegítették a beruházás megvalósítását. Köszönöm a Gazdasági Minisztériumnak és az Energia Központ KHT-nak a KIOP pályázat keretén belül nyújtott pénzügyi támogatást, valamint a Kereskedelmi és Hitelbank RT segítségét, amely lehetővé tette a projekt pénzügyi feltételeinek biztosítását. Köszönöm az E.ON ZRT-nek a lehetőséget a hálózati csatlakozáshoz. Ugyancsak köszönöm a beruházást engedélyező hivatalok segítő készségét és türelmét. Köszönöm Lutz André és Lohan Nürnberger uraknak segítségüket és szakmai tanácsaikat, amelyekkel a beruházás megvalósítása során folyamatosan szolgáltattak. Köszönöm az Energy Systems Kft.-nek, a Vestas szélerőmű gyártó kizárólagos magyarországi képviseletének és egyben a generál kivitelezőnek az aktív szakmai támogatást és a jó munkát. Köszönetet fejezem ki a Comfort Wheel Kft.-nek a kiváló elektromos terezői munkáért, a kivitelezés és a lebonyolítás során nyújtott segítségért. És végül, de nem utolsó sorban, munkatársaimnak is szeretném köszönetet kifejezni odaadó munkájukért. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Most pedig felkérem Albert Mihály urat, Csetény község polgármesterét, hogy szíveskedjék elmondani ünnepi beszédet. Köszönöm a szót, és Csetény község önkormányzatának képviseletében és a magam nevében is tisztelettel köszöntök minden jelenlévőt, a vendégeket, a tulajdonosokat, valamint Csetény község lakóit is. Mintha csak tegnap lett volna, amikor 2005 nyarán elkészült az innen is jól látható Szápár község közigazgatási területén álló, több mint egy éve működő szélerőmű. Ezt követően szinte nem volt olyan erre járó ember, aki ne felejtette volna rajta a szemét a 10 kilométeres távolságból is tisztán látható építményre. És ime egy év elteltével újabb kettő darab, egyenként 2 megawatt teljesítményű szélerőmű gazdagítja a bakonyi látképet Csetény község külterületén. Azt, hogy ma itt részt vehetünk az ünnepélyes átadáson, a Precis Kft.-nek, a Vestas vállalatnak és elsősorban a Precis Kft. Ügyvezető igazgatójának, Csákány Miklós úrnak és munkatársainak köszönhetjük. Ők nagyon komoly anyagi forrásokat teremtettek elő és fektettek be, hatalmas szorgalommal és ambícióval, jó munkaszervezéssel, fáradtságot nem kímélve. Az építkezés szervezetten gyorsan zajlott le. A munkák nyáron kezdődtek, és október elején már álltak az erőművek. Csetény község önkormányzata a szükséges hozzájárulások tekintetében mindig pozitív hozzáállást tanúsított. A jelenlegi befektető megjelenése előtt már a 2002-2003-as évben önkormányzati szinten tárgyalásokat folytattunk befektetőkkel a szélerőmű beruházás lehetőségének megteremtése tárgyában. Ezt követően Csákány úr és cége volt az, aki sikeresen kivitelezte az elképzeléseket. Köztudott, hogy a szélenergia, mint megújuló energiaforrás egyre nagyobb szerepet tölt be az energiatermelésben, valamint környezetkímélő megoldás is. Továbbá elsődleges funkcióján kívül térségünkben talán még turisztikai látványosságként is szolgálnak ezek az erőművek. Csetény település véleményem szerint kicsit szerencsésnek érezheti magát, hogy ilyen létesítmények kaptak helyet községünk határában, és reméljük, hogy a jövőben sok energiát termelnek, biztosítva a beruházás tervszerű megtérülését,
és bízunk benne, hogy probléma nélkül, illetve kevesebb problémával, minél nagyobb mértékű üzemidővel hasítják a bakonyi levegőt. Szeretnénk, ha a jövőben a jogszabályi változások lehetővé tennék, a villamos energia nem csak nagy fogyasztó, hanem az önkormányzatok és a lakosság részéről történő közvetlen, részére történő közvetlen értékesítését is. Ez a beruházóknak bevételi többletet, a lakosságnak pedig olcsóbb energiát jelenthetne egy jól működő jövőbeni partner kapcsolat kialakításával. Köszönöm a meghallgatást! Köszönöm Albert Mihály polgármester úrnak mindenféle beszédét, és most felkérem a dán nagykövet urat, hogy avassa fel az erőművet. Jó napot kívánok! Thank you for welcoming us here today in Csecsen. Köszönjük a fogadtatást itt Csecsenben. I'm glad to meet the mayor, Mr. Albert. Örül neki, hogy megismerhet a polgármester. And Csecsen family, so to speak, the investors in this project. Örül, hogy megismerhet a befektetőket a Csecsen család. And I'm equally glad that the Danish company Vestas is so much involved. És nagyon örül neki, hogy egy dán cég ilyen szinten belefolyt a befektetésbe. And I hope that you as citizens and partners of the project will enjoy it for a while. But let me say a few words before we inaugurate the plant. És remélem, hogy mint a projektben résztvevők és helyiek nagyon sokáig fogjuk élvezni ennek a szélerőmnek a hatásait. My country, Denmark, like Hungary, is a farming country. Tehát hazája Dánia Magyarországhoz hasonlóan alapvetően egy agrár ország. We are both very good in agriculture. És nagyon jók a mezőgazdaságban. But today Denmark is also well known for wind farming. De manapság már Dánia ugyanúgy ismert a szélerőművekről, illetve a szélerőmű parkokról is. So 22% of our electricity supply comes from the wind turbines. Tehát Dániában 22% a villamosenergia termelésnek szélerőművekből. And to meet that, we have over the years developed a quite strong technology in wind turbine production. És az évek során egy nagyon sikeres technológiát fejlesztettek ki a szélerőműgyártásra. Vestas is actually a world leader in the turbine production and having more than 12,000 people employed all over the world. Vestas az a vezető szélerőműgyártó a világon, és több mint 12,000 embernek ad munkát. And both Denmark and Vestas are more than ready to transfer this technology for environmentally friendly energy production to all countries. És a Vestas is, és Dánia is készen áll arra, hogy ezt a technológiát, ezt egy környezetbarát energiatermelésre felhasználja az egész világon. We would like to see that all countries exploit as much as possible what we call the endless wind potential. És szeretnék azt, hogyha ha minden ország kihasználná azt a lehetőséget, amit mondjuk úgy, hogy végtelen szélpotenciát az energiatermelésre. And we should all share the global responsibility to reduce or perhaps one day stop the CO2 emission. És szeretném, hogyha kihasználnák az országok azt a lehetőséget, hogy a széndioxid kibocsátást csökkentsék olyan mértékben, hogy a lehetséges. I understand that by investing here in the development of the Sapa wind farm, one of the best locations in Hungary has been selected. És a Szápári szélerőműpark helyének kiválasztásánál az egyik legjobb lehetséges helyet kiválasztva Magyarországon. And I'm glad to hear that the energy production in the trial period has been better than expected. És amitől hallott, hogy a próbaüzem ideje alatt az energiatermelés jobb lesz, mint amit vártunk tőle.
And even though it's not so easy to enjoy the full beauty of the landscape with the fog today, I think also a lot of care has been taken to the landscape protection. És bár manapság az most ebben az időpontban nem nagyon látjuk az egész tájat az időjárás miatt, de biztos abban, hogy megfelelő figyelmet folytottunk arra, hogy a környezetet se befolyásoljuk negatívan a beruházással. So I think there's good reason today to congratulate the Chechen community. És ma egy igazán jó alkalom arra, hogy a Csetén községnek gratuláljunk. And the Prezis Limited and Miklas Csákani as investors. És a Prezis Kft-nek és a Csákani Miklósnak, illetve a Vestasnak. And of course also Vestas providing the technology and NRG systems here in Hungary for the successful cooperation and partnership you have all formed. És ezen kívül a Vestasnak, illetve az Energy Systems Kft-nek, a Vestas helyi partnerének. It's hopefully only the second phase of a longer project to have a future wind supply facilities here in the area. Semmik, hogy ez egy nagyobb projektnek a második lépcsőjét ennek a két erőműnek az alatása, hogy egy még nagyobb energiatermelő rendszer legyen kiépítve a területen. And it's part of the ambitious plans of the Republic of Hungary to use alternative energies. És Magyarországnak lesz egy ambiciózus terve, hogy az alternatív energiákat még jobban kihasználja. So I congratulate Hungary also for living up to the responsibilities as a what I would call a committed and conscious member of the European family. És gratulál Magyarországnak is, hogy felnőtt az a feladathoz, hogy az európai családban egy ilyen igényes feladatnak eleget tudott tenni. We have heard that wind power is a long-term investment, that there's already permit to operate these windmills for 25 or more years. És a szélerőmű projektek egy hosszú távú befektetések, de is 25 éven keresztül működnek. No doubt this is a way to produce green energy, and I'm sure you will have the best support from the Vestas Global Monitoring and Control Center. És ez egy hosszú távú zöld energia termelést jelent, melyben a Vestasnak a távfelügyeleti központja, illetve maga a Vestas cég az üzemeltetésben tevékenyen részt vesz. So I think we all should be proud because of three things. És három dolog miatt kell mindegyikünknek büszkének lenni. We are now contributing to meeting the present and future energy needs from the inexhaustible wind sources. Mert gyakorlatilag részt veszünk abban a tevékenyen, hogy a kimeríthetetlen jövőbeli energiákat, a szélenergiát kihasználjuk ezzel a projektre. We are contributing to challenge the conventional energy sources. És a hagyományos energia forrásokkal versenyre kerüljünk ezáltal. And I think very important, we are answering a global call for caring for the global climate. És ezzel gyakorlatilag egy világra szóló kihívásnak teszünk eleget, hogy a klímának a védelmével, tehát a környezet védelmével. To Mayor Albert I will say that you may get a few more visitors in the future because many Danes, 60,000 Danes come to Hungary every year, and many of them will come and enjoy the not only the beautiful landscape but also these technological wonders. Semmik, hogy a látogatók is egyre többen jönnek turisztikailag is ebben a régióba, és 60,000 dán is jön Magyarországra évente, és biztos érdekli őket a nem csak a helyi táj, hanem gyakorlatilag az is, ami a tájban van, tehát ezek a képek. So I hereby declare the two new Csecsenye wind turbines in the Sapa wind farm inaugurated. És ezennel felavatja két Csecsenye új szélerőművet. And hope that the wind of the beautiful Bakony Mountains will bless the blades for many years. És hogy sok-sok évig fogja a Bakony hegységnek a szélerőművet fújni ezeket a rotorlapátokat. And we will also enjoy it in sunshine, I'm sure. És remélem, hogy napsütést is fogunk élni. Köszönöm szépen!
Igen. Mm-hmm.